6 éve nem láttuk már egymást, de ezt biztos tudjátok. Egy ideig még nem gyötört ennyire, de mára már kibírhatatlan. Nem is gondoltam volna, hogy ilyen rossz érzés emberi kapcsolatok nélkül élni. Egy jó ideje már az alvás sem megy. Egyszerűen nem megy. Már az idejét sem tudom, hogy utoljára mikor aludtam ki magam úgy igazán. Gondolataim szüntelenül arra a kérdésre keresik a választ, hogy így mi értelme van folytatnom ezt a végtelen körforgást. Sokat cigarettáztam, rengeteget. Néha kint a környezetemet pásztázva, olykor csukott ajtók mögött, hajnalig is akár. Az ember társas lény. Nincs hozzászokva az egyedül léthez. Nem is hiszem, hogy lehet. Számomra képtelenség. Pár naponta megpróbáltam írni nektek egy levelet, azonban befejezni már nem tudtam. Nem tudtam, hogy én tehetek-e arról, ami köztünk történt. Már nem emlékszem a részletekre. Volt, hogy esténként elképzeltem, hogy másnap nem leszek többé egyedül, kopogtok az ajtón, és egyszer csak megjelentek. De csak álmodoztam. Apropó, álom. Annak ellenére, hogy milyen keveset alszom, mindig álmodok. Azokból aztán várat építek. Majd az a vár hamar összedől pillanatok alatt. De amíg ezt a várat építem, és benne élek, addig igazán boldog vagyok. Nagyon-nagyon boldog. Egyik nap, talán egy pénteki napon, mikor felébredtem, a szemem égett és fájt, mintha homokot szórtak volna bele. A tükörhöz siettem, attól félve, hogy valami komoly baj van. Viszketett, égett, vöröslött és fájt, de mindezek mellett, ami különösképpen zavart, az a homály volt, amely mindenre kiterjedt. Milyen furcsa, a műszer vizsgálja a műszert. Ahhoz tudnám hasonlítani, mint mikor a lámpa láthatatlan a sötétben, de mihelyt meggyújtjuk, nem csak a szoba lesz látható általa, hanem maga a lámpa is. De visszatérve a szememre, a fájdalmam nem enyhült, így gondoltam, megmutatom az orvosnak. Csak akkor hagyom el a lakást, ha nagyon muszáj. Nincs szükségem arra, hogy lássam, mások aznap milyen állarcot viselnek. Azzal nincs bajom, ha valaki jókedvű. De hogy is mondjam, miért pont ő? Vagy inkább miért nem én?
Addig nem érdekelt ki, hogyan lát, mit visel a szem előtt, aznap viszont az odavezető úton csak ezeken járt az agyam. Kizárólag a szemüvegekre és az emberek szemeire fókuszáltam. Azon gondolkodtam, hogy ők vajon figyeltek-e már ugyanerre. Jó napot! Jó napot! Mi a panasza? Fáj. Jó, nézzük meg. Az állát tegye oda. Nézzük. Semmi. Csak egy kis kötőhártya gyulladás. Jelentéktelen. Sokat dohányzott. Köszönöm. Különben jó a szeme? Kitűnő. Hány éves? 70 voltam. Akkor megnézem. Rendben. Nézzünk egy kis olvasást. Olvasson. 45, 16, 24, 79, Rendben, most a vonal alatt. 15, 64, 57, 20, 27, 5, 16. Most ezzel. 15, 64, 57, 20, 26, 19, 19. Most ezzel tessék teljesen a tetejétől a végéig. 45, 16, 24, 79, 15, 64, 57, 21, 76, 13, 82, 51, 28, 31. Mi ez? Presbiópia. Mondhatta volna magyarul is, mint például akkori messzelátás, vagy öregkori vaksiság, vagy esetleg vénkori szemgyöngeség, de latinul mondta, precíz egy ember volt. Ezen rajta van a dioptria. Adja le a pultnál és kérdezze meg, van olyan szemüveg készen, ami magának kell. És volt. Már aznap kezemben tarthattam életem első szemüvegét. Mi mindent meg nem érünk. Az első ABC-s könyv, az első szerelem és az első szemüveg. Eddig nem igazán értettem, hogy hogyan is működik ez a szerkezet, és valójában még mindig nem értem. De teljesen mindegy, mert bárhogyan is működik. És végső soron csak ez számít. Eddig nem igazán törődtem azokkal, akik állandóan ablakon át nézték a világot. Most viszont közéjük kerültem. A kisgyermekek közt is lesznek testvéreim.
Szép szemüveg volt. Belenéztem a tükörbe, és egy olyan arcomat láttam, amelyet azelőtt még sohasem. Ünnepélyes másodpercek voltak. Édesapámra hasonlítottam. Messzelátó lettem, messzelátó vagyok. Egy hirtelen ötlettől vezérelve nekiálltam megírni azt a levelet, melyen már jó párszor túl akartam lenni. Rég voltam már ennyire lelkes valami iránt. A toll sose érződött még ilyen nehéznek, mint akkor. A levél feladása után elkezdtem számolni a napokat. Tudtátok, hogy az elsőségi feladás 220 forintba kerül? Kicsit meglepett, biztos azért, mert már régen adtam fel levelet. Sokat vártam, de nem jöttetek. Már elkezdtem képzelődni is. Minden nehezre azt hittem, hogy ti vagytok azok. Kezdtem feladni a reményt. Pedig egy darabig tényleg hittem abban, hogy eljöttök. A szemüveggel egy ideig mindent máshogy láttam. Majd világossá vált, hogy vannak dolgok, melyeken képtelen változtatni. Sokfajta érzés kavargott bennem. Legfőképp dühös voltam. Hogy hihettem, hogy valami kis élettelen tárgy, melyből reményt merítettem, megváltoztatja véleményetek rólam, és meglátogattok. Vagy legalább meglátogattok. Hogy hihettem?
Úgy gondoltam, hogy a látásommal együtt minden más is megváltozik. Ahogy mondtam is, évek óta próbáltam nektek egy levelet írni, de sohasem sikerült befejeznem. De most végre itt vagytok. Viszont képzeljétek, nem csak a fizikai látásom változott meg, hanem a rálátásom is, sok más dologra. Rájöttem, hogy az idő gyöngíti az élesenlátást, de javítja a tisztánlátást, és ez a tisztánlátás az élet olyan ajándéka, amely sokszor már késve érkezik. Nálam legalábbis késve érkezett. Hát, igen.